Nagy Lajos. Térdre, Velence! A nápolyi hadjáratok során ott jeleskedett Nagy Lajos mellett a nemesség színejava. Az uralkodó 1351-ben országgyűlést hívott össze Budára. Adományain túl az itt meghozott törvényekkel igyekezett a vitézkedő nemesség kedvében járni. Elsőként törvényt hozott arról, hogy az ősi birtokot nem lehet eladni, és megszüntette a szabad végrendelkezést. A birtokot csak a legközelebbi rokonok örökölhették. Amennyiben egy család kihalt fiágon, úgy a birtok visszaszállt a Szent Koronára. Elsősorban az uralkodó járt jól, de a nemesség is azáltal, hogy megakadályozta a családi birtokok szétaprózódását. Az ősiség törvénye mellett elrendelte a király, hogy a nemesség egy és ugyanazon jogokat élvezzen. A hercegi tartományok urai, vagyis az erdélyi és szlavóniai nemesek ugyanazokban a jogokban részesüljenek, mint a királyságiak. A pestis járvány komoly munkaerőhiányt okozott, ezért törvény született arról is, hogy tilos erőszakkal jobbágyokat elköltöztetni. Sőt, adókedvezménnyel sem lehetett őket átcsábítani egyik birtokról a másikra. A 9 adóját, ami valójában ugyanúgy a termés tizedét jelentette, mint az egyházi tized, így lett ez a 9. tized, minden földesúrnak be kellett hajtania a jobbágyokon. Ha ezt nem szedték be, akkor a király megtette helyettük. A szintén ekkor hozott úri szék törvénye kimondta, hogy más jobbágya felett egyik nemes sem bíráskodhat, mindenki csak övéi felett. A nagybirtokosok egy része pallos jogot is kapott. Emberölés, gyújtogatás vagy más hasonló vétség esetében halálbüntetést is kiróhattak. Birtokadományozásaival és törvényeivel kedvére tett a nemességnek Nagy Lajos, akikkel egyébként is ügyesen bánt, mivel rendszeresen váltogatta őket az egyes méltóságok élén. Így gyarapodhattak is, de nem tehettek szert túl nagy hatalomra. Egyúttal a király biztosította a belső békét, amire igen nagy szüksége volt, hiszen Nápoly mellett hadban állt Velencével is. Még Károly Róbert idején történt, hogy Horvátországban megrendült a magyar uralom, és Dalmácia sokadszorra Velence fennhatósága alá került. Ezért hadjáratot indított Lajos, Bihácsig nyomult előre, majd a horvát városok harc nélkül behódoltak neki. A dalmáciai városok ugyancsak üdvözölték. Zárának, a tengerpart legjelentősebb városának követei egyenesen arra kérték, hogy szabadítsa fel őket Velence folytogató uralma alól. A lagúnák városa erre bosszút állt Zárán, körülzárta és ostrom alá vette. Ekkor a város felmentésére indított hadjáratot Lajos, azonban a harcban alul maradt. Ráadásul eközben gyilkolták meg öccsét Nápolyban. A király ezért előbb hazatért, majd Nápolyba ment, Velencével pedig 8 évi fegyverszünetet kötött. Mihelyt letelt a 8 év, Lajos azonnal támadott. Elfoglalta Veneto tartomány északkeleti részét, majd hozzáfogott Treviso ostromához. A hadjárat ugyan érzékenyen érintette Velencét, de Trevisot meg tudták tartani. Lajos ezután Dalmáciában folytatta a háborút. Trau és Spalato önként átállt a magyarok oldalára, majd Zára is meglehetősen könnyen került Lajos kezére. Míg a velenceieknek több mint 1 évig tartott elfoglalni a várost, addig most sokkal könnyebben arattak sikert az ostromlók. Egy itáliai forrás szerint az egyik zárai kolostor apátja létrán engedte be a magyarokat. Ezután Szebenikó is elűzte a velenceieket, majd a magyarok bevették Nonát. Rendkívül előnyös békét köthetett a velencei dózséval a zárai ferences kolostorban Nagy Lajos. Velence lemondott Dalmáciáról, és elismerte urának Lajost, valamint utódait.
Cserébe hazánk királya visszaadta a Venétóban elfoglalt területeket. Ám nem csak visszaszerezte Dalmáciát, de Ragúzával és vidékével gyarapította is országát. A város ekkor kapta a magyar uralkodótól a mai napig használt Árpád-sávos címerét. Lajos az 1370-es években Velence ellenfeleivel, Genovával és Padovával kötött szövetséget, ami szintén hasznára vált. A háborúkat lezáró torinói béke megerősítette Dalmácia Magyarországhoz való tartozását, és Velence ezentúl évi 7000 aranyforintot volt köteles a magyar királynak fizetni, ünnepnapokon pedig fel kellett vonniuk az Anjouk zászlaját a Szent Márk téren.